Tudjuk, hogy végül minden választókerületben ők állnak majd szemben a mi jelöltjeinkkel. Nekik az a feladatuk, hogy hatalomra kerülve végrehajtsák a nagy tervet. A nagy tervet, hogy a bevándorlók útjában álló Magyarországot megtörjék, és először bevándorlók ezreit, aztán 10 és 10 ezreit telepítsék be néhány év alatt Magyarországra. Ezekben a számokban nincs semmi túlzás. Európa már most invázió alatt áll. Ha hagyjuk, a következő 1-2 évtizedben 10 és 10 milliók indulnak meg Európába, Afrikából és a Közel-Keletről. Európa nyugati része feltartott kézzel nézi mindezt. Aki felteszi a kezét, saját magát fegyverzi le. Sorsáról többé nem maga dönt. A legyőzöttek történelmét mások írják tovább. A nyugat-európai fiatalok még látni fogják, amikor kisebbségbe kerülnek a saját országukban, és elvesztik az egyetlen otthonnak nevezhető helyet a világon. Olyan erők jelentek meg, amelyeket már régen látott a világ. Afrikának 10-szer annyi fiatalja lesz, mint Európának. Ha Európa nem tesz semmit, ránk fogják rúgni az ajtót, és Brüsszel nem védi meg Európát. A bevándorlás nem megállítani, hanem támogatni és szervezni akarja. Fel akarja hígítani, ki akarja cserélni Európa népességét. Oda dobja kultúránkat, életformánkat és mindazt, ami minket, európaiakat elválaszt és megkülönböztet a világ más népeitől. Sovány víg az, hogy az európai népek nem fognak megbocsátani azoknak a vezetőknek, akik az emberek megkérdezése nélkül teljesen megváltoztatták Európát. Legyünk büszkék arra, hogy mi voltunk az egyetlen ország az egész Unióban, akik megkérdezték az embereket, vajon akarnak-e tömeges bevándorlást. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt ünneplők! 3 hét múlva választunk. A pártlistákat közzétették, a jelölteket nyilvántartásba vették. Ismerjük őket. Vannak, akikkel 30, és vannak, akikkel 10 éve hadakozunk, bár néha úgy tűnik, inkább 100 éve. Nem lehetnek illúzióink, okuljunk a múltból. Maguk ismerték el, hogy képesek reggel, délben és este is hazudni, levegővétel nélkül. Arra kell készülnünk, hogy a mi jelöltünkkel végül mindenütt egy soros jelölt áll majd szemben. Meg lehet, színleg többen is indulnak. Némelyek behúzott kézifékkel. Mások visszalépnek az utolsó pillanatban. Megint mások úgy tesznek, mintha ők ott se lennének. Arra is készülnünk kell, hogy áruhában is próbálkoznak majd. Legutóbb is elbújtak egy függetlennek álcázott jelölt mögé. Nem merik nyíltan vállalni a gazdájukat. Tudják, ha nyíltan kiállnak az ország színe elé, és elmondják, kinek a zsoldjában állnak, semmi esélyük. Mindenki tudja, hogy mi a bevándorlást ellenző magyarok vagyunk többen. Ellenfeleinknek csak úgy van esélyük, ha sikerül a táborunkat megosztani, ha sikerül megbontani az egységünket. Az a céljuk, hogy bármiről legyen szó, csak arról a veszélyről ne, amely Magyarországot fenyegeti. Ellenfeleink is tudják, most évtizedekre eldőlhet Magyarország sorsa. Ezért semmitől sem riadnak vissza. Nem érvelnek, hanem cenzúráznak. Nem vívnak, hanem csípnek, rúgnak, harapnak, és a gyűlölet magvait szórják szét, amerre csak járnak. Mi szelíd és derűs emberek vagyunk, de nem vagyunk se vakok, se balekok. A választás után természetesen elégtételt fogunk venni, erkölcsi, politikai és jogi elégtételt is. De most nem vesztegethetjük erre se az erőnket,
se az időnket. A támadásokat rázzuk le magunkról, mint kutya a vizet. Csak a küldetésünkre, csak a közös célunkra, Magyarország megvédésére fordítsuk az erőnket. Ne feledjük a választási harc első törvényét: egységben az erő, egy a tábor, egy a zászló, és mindenkire szükségünk van. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Tudom, hogy ez a küzdelem mindenkinek nehéz. Megértem, ha néhányan meg is vannak ijedve. Érthető, mert olyan ellenféllel kell harcolnunk, amely másmilyen, mint mi vagyunk. Nem nyílt sisakos, hanem rejtőzködő. Nem egyenes, hanem fortélyos. Nem becsületes, hanem alantas. Nem nemzeti, hanem nemzetközi. Nem a munkában hisz, hanem pénzzel spekulál. Nincs saját hazája, mert úgy érzi, övé az egész világ. Nem nagyvonalú, de bosszúálló, és mindig a szívet támadja, különösen ha az piros, fehér és zöld. De kedves barátaim, mindig is tudtuk, hogy nem babra megy a játék. A magyar történelem hozzászoktatott, hogy olyasmiért is küzdenünk kell, ami szerencsésebb népeknél természetes. Mifelénk elég egyetlen megingás, elég egy ügyefogyott kormány, egy félrecsúszott választási eredmény, és már úszik is minden, amiért keményen és évekig megdolgoztunk. Ez itt olyan húzatos szeglete a világnak, ahol a történelem nemigen hagy nyugtot, hiába érezzük, hogy igazán megérdemelnénk már. Elődeink jól mondták, gyáva népnek nincs hazája, és mi össze is szedtük a bátorságunkat, ha kellett. Soha sem volt könnyű. Nézzenek csak itt a téren álló szobrokra. Andrásit halálra ítélte a bécsi császár. Rákóczi számüzetésben halt meg. Kossuthot elűzték a labancok. Tisza Istvánt lelőtték a kommunisták. Soha sem ment könnyen, de a végén mégis mindig mi győztünk. Végül csak hazaküldtük a szultánt a janicsárjaival, a Habsburg császárt a labancaival, a szovjeteket az elvtársaikkal, és most hazaküldjük Gyuri bácsit is a hálózatával egyetemben. Arra kérjük, menj vissza Amerikába, és boldogulj inkább az amerikaiakat. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Kész rejtély, hogy ennyi vész után hogyan kerekedtünk mindig fölül, és hogy lehet, hogy 1000 év után is még mindig itt vagyunk. Talán azért, mert mindig tudtuk, hogy létezésünknek van értelme saját magunkon kívül. Mindig tudtuk, van itt egy kultúra, lélek és szellem, ami évszázadokon át felemelte a szíveket, vigasztalta az embereket, és ami minket is éltet. Nekünk van még egyesítő és egységesítő eszménk. Megvan a nemzeti önbecsülésünk. Nem sodródtunk olyan távol a kereszténységtől, hogy a horgony kötelünk elszakadjon. Persze, a hit nálunk is meginog néha. A nemzeti büszkeség is behorpad olykor. De soha nem adtuk föl őket, így nem is vesztek el, ezért újra és újra föltámadnak, kiáradnak és meghódítják a szíveket. Tisztelt ünneplők! Tudjuk, mi sem vagyunk hibátlan nép. És a mi történelmünkben is akadtak sötét órák és hideg napok. De biztosak vagyunk abban is, hogy többet adtunk a világnak, mint amennyit kaptunk tőle. A magyarok nélkül szegényebb lenne a világ, fájdalmasabb volna Közép-Európa történelme,
és nélkülünk rosszabb hely lenne a Kárpát-medence is. Van tehát jogunk a létezésre. Ezért nincs okunk félni most sem. Csak annyit kell mondanunk, hogy aki magyar, velünk tart, és győzni fogunk. Újra és újra győzni fogunk, mert Magyarország a magyaroké. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt ünneplők! 2010-ben, amikor talpra álltunk, fellázadtunk és harcolni kezdtünk a magyarokért Brüsszelben és a többi birodalmi központban, még egyedül voltunk. De aztán megjöttek a lengyelek, a szlovákok és a csehek. Aztán Amerika bevándorlás ellenes elnököt választott, és a britek is saját útjukra léptek. Izrael máig kitart. Aztán Ausztriában a hazafiak átvették a hatalmat, és az olaszok is nemet mondtak a bevándorlásra. A kérdés már csak az, mi magyarok tanultunk-e mások hibájából? Megértettük-e, hogy csak egyszer lehet elrontani? Ha egyszer elvétettük, vége. Újabb esély, pótvizsga nincs. Ha átszakad a gát, akkor beözönlik az áradat, és a kulturális megszállás visszafordíthatatlanná válik. Tétként most a jövő van föltéve az asztalra. Ezért most szeretnék külön is szólni a fiatalokhoz. Mikor tennénk, ha nem március 15-én. Kedves fiatalok! Lehet, hogy most úgy érzitek, tiétek az egész világ, hogy ide nekem az oroszlánt is. És igazatok van, a nagyratörés hiánya maga a középszerűség. És az élet semmire sem jó, ha nem kezd vele valamit az ember. De a ti életetekben is eljön a pillanat, és rá fogtok ébredni, hogy kell egy hely, egy nyelv, egy otthon, ahol az ember az övéi között biztonságban és szeretetben leélheti az életét. Egy hely, ahova visszatérhettek, ahol megérezhetitek, hogy az élet nem hiába való, és a végén sem hullik a semmibe. Hozzáadódik és beépül az 1000 éves nagyszerű alkotásba, amit egyszerűen csak hazának, magyar hazának nevezünk. Tisztelt magyar fiatalok, most a hazának szüksége van rátok. A hazának van szüksége rátok, gyertek és harcoljatok velünk, hogy amikor majd nektek lesz szükségetek a hazára, még meglegyen a hazátok. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, azt hiszem, mindent megbeszéltünk. Felszerszámoztunk, felnyergeltünk és felkészültünk az előttünk álló 3 hetes választási hadjáratra. Már csak az maradt hátra, hogy a Jóisten segítségét kérjük. Most nem énekelve, ahogy szoktuk, hanem prózában, versben, ahogy Kölcsey Ferenc tanította nekünk. Ilyet eddig még nem csináltunk, próbáljuk meg együtt. Isten áld meg a magyart, jókedvel, bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Bal sors, akit régen tép, hoz rá víg esztendőt, megbűnhődte már a nép, a múltat, sövendőt. Magyarok, magasba az zászlókat, menjetek és harcoljatok, éljen a magyar szabadság, éljen a haza, felgyőzelemre, hajrá Magyarország, hajrá magyarok!